Szerbusztok, István vagyok Szegedről, a napfény városából, minden az FI Sound Kivisztóból. Megmutatnám nektek, hogy a mai nap délutánját mivel töltöm. Egy gyönyörű szép maranc hangfal pár felújítását folytatom, illetve egy néhány képpel kiegészíteném nektek, hogy mi is történik most. Ők lennének azok. Igazándiból már az egyiket szinte be is fejeztem teljes mértékben. Na, így nézett ki. Sajnos volt rajta egy ilyen gyári fóliázás, ami nyilván az idő hatására vagy meleget, vagy napsütés, vagy egyéb elvált, nem lehetett már visszaragasztani, ugye teljes mértékben eltávolítottam. Hangszórók kiszedésre kerültek, mélysugárzó újraperemezésre, és felújítom őket egy úgynevezett bútor fóliával, nem tudom kép mennyire adja vissza, ez ilyen enyhén prégelt, és az előlapokat is újra szövetelem, mert hát azok se voltak valami szépek. Na, ez a hangfal tulajdonképpen már szinte kész is van teljes mértékben. Na, így néznek ki, hogy miből mi lett. Látjátok, hogy a mélysugárzó új peremet kapott, egy 20 centis mély van benne, aminek textil szövet a porsapkája, nyilván ezáltal inkább mély közép, mint sima mély. Van egy szép zárt középsugárzónk, meg egy elég nagy magas sugárzónk. Lehet állítani a magasnak és a középsugárzónak a hangtartományát. Na és hát így néz neki a fóliázás. Én úgy gondolom, hogy egész jóra sikerült. Nyilván lehetne sokkal szebb is, hogyha gyári lenne, de így visszahoztuk a körforgásba, adtunk neki ismételten egy 15, akár 20 évet, ha lesz egy szerető gazdája, aki megbecsüli, és élvezni fogja a hangját. Na, mindjárt befejezem mind a kettőt, még akár lehet, hogy meg is szólaltatjuk. Mindjárt kész is. Már csak az előlapi fólia van hátra. Sarkok, élek, áthajtás. Na, egész jó haladunk. Megvárom, még visszaül a fólia, mielőtt levágnám a szélét, addig visszaforrasztom, visszahelyezem a hangszórókat, illetve a kezelőpanelt. Na, meg is volnánk. Mind a két hangfal rendbe téve, letesztelve, és visszahozva az élők sorába. Előlapok is gyönyörűek lettek. Szerintem a hangjuk is remek. Szerintem gyönyörűek lettek. Na, ezzel is megvolnánk. Hasonló tartalmakért kövessetek be, videót osszátok meg, ha bármi kérdésetek van, nyugodtan forduljatok hozzám. Ezt a hangfalat is hamarosan megtaláljátok a fisound.hu-n, mind maranc hangfal. Örültem, hogy velem voltatok, István voltam Szegedről. Szerbusztok!